Brian Krebs Janka vagyok, azért jelentkeztem Zsuzsi kurzusára, mert babát terveztünk a férjemmel. El is kezdtem a kurzust, viszont körülbelül fél időnél abba kellett hagynom, mert kiderült, hogy időközben várandós lettem. Majd 3 évre rá ismét úgy gondoltam, hogy hasznos lenne elvégezni a kurzust, és újra jelentkeztem Zsuzsihoz. Akkor viszont 6 hét után szintén kényszerszünetre kellett mennem a második várandosság miatt. Én személy szerint nagyon szerettem járni Zsuzsi kurzusaira, mert egy rendkívül felkészült és hiteles embernek tartom Zsuzsit, aki nagyon érthetően tud magyarázni a női testről, a női test működéséről és annak összefüggéseiről, és nagyon hálás vagyok mindazért, amit ezeken a kurzusokon tanultam. Most idén, január óta ismét Zsuzsival vagyok, egy egyéni program keretein belül dolgozunk most együtt, és kíváncsian várom az eredményeket. Remélem, hogy ez is olyan hasznos lesz, mint amilyenek a kurzusok voltak.